Nem megy ki a fejemből, amit tegnap este meséltél. Tisztára olyan, mint a filmekben. Úgy bukkant fel a pasi, mint egy zombi. De ez jó, mert Szelin visszakapta az apját, apám meg egy barátját. Jól jött ki. De elismerésem a lánynak. Mindent megpróbáltunk. Mégis sikerült neki. Hüma, biztosan ideges. Mit mondott? Ki? Hüma, mert ő ellenezte. Nem mondott semmit. Hogy? Hát így. Már nem érdekli. Feladta. Mi most ugyanarról a Hümáról beszélünk? Ja. Megvolt az aláírás is. Úgyhogy már mindegy. Nincs mit tenni. Nem akarok semmit tőle. Szeretném, ha tudnád, hogy még mindig nagyon szeretlek. Oktay, hagyj engem! Hüma! Nekem úgy tűnik, hogy mostanában más dolga is van neki, és az jár a fejében. Mostanában kicsi visszafogott. A többiek hol vannak? Aziz úr elment korán. Szelin asszony pedig Ezra asszonnyal ment el. Hová mentek? Nem mondtak semmit. Ezek milyen friss házasok, nem értem. Lehet, hogy az apját látogatja meg. Nincs abban semmi rossz. Szelinnek ez természetes, de itt is minden megváltozott, mióta idejött. Elif, te elmehetsz. Jó étvágyat. Köszönjük, Elif. Elhiszed, amit ez az ember mesélt? Te elhiszed neki azt, hogy megfenyegették? A bátyám segített neki, aztán meg megszökött. Nekem egyáltalán nem volt hihető. Ez a gyerekeire és rátartozik. Nincs hozzá közünk. Pont aznap jött, amikor a lánya hozzáment a bátyámhoz. Szerinted nem furcsa? Gazdag házra bukkant. Erre a pasas is megjelenik. Ilyen egyszerű. Minden megvan benned, amiért a bátyádra haragszol. Ki az? Nem fontos, csak egy reklámüzenet. Ez az. Na most már mesélj. Mit szeretnél tudni? Ki ez a Vural? És kie vagy? Te kie vagy? Ha te kérdezel, akkor 2 üveget te fizetsz. Egy szegény, magányos ember volt Vural. Itt szokott aludni. Elsős időben én is itt alszom, ha tehetem. Egy igen hideg estén, mikor épp idejöttem, Vuralt egy autóba láttam beszállni. Milyen autó volt? Hatalmas fekete autó. Mint a filmekben. Kissé picsókás volt, de emlékszem. Olyan volt, mint egy filmjelenet. Én is szerepeltem már filmben. Tudtad? Na nem már. És melyikben? Hadd mesélj el. Pardon, tesó. Az mindegy. Fogták és elvitték. Aztán az egyik este hirtelen megjelentek a rendőrök, és megtalálták a holttestét. A bőrét lehették a halak. Mindent átkutattak. Alig bírtam összerámolni utánuk. Valamit nagyon kerestek, az már biztos. Arra emlékszel, hogy kik vitték el? Félig meddig? 3 voltak. Az egyik idősebb volt, de fit. Vurat beültették hátra, aztán megfogták és elvitték. Minek nézel engem? Ne szúrd ki a szememet apró pénzzel, Aziz. Tőled azt sértésnek venném. Hiszen rokonok vagyunk. Akkor mondd, mit akarsz? Az elveszett éveimet. A kárba veszett éveimet. Mi alatt te megnőttél. Gazdag, befolyásos ember lett belőled.
A céget felét akarom. Megúsztuk, Vurán? Meg Oszmán. Mire felocsúdnak, már régen árkombokron túl leszel. Ne félj! Aziz hol van? A híd alatt vár. Saját kezüleg tesz fel a hajóra. Te meg mi a fenét csinálsz? Azért hoztál ide, hogy megölj. Én nem tudtam róla. Úgy tudtam, hogy kiengedtek. Én is pont ezt gondoltam, hogy Aziz nem tesz velem ilyet. Másképp miért jöttem volna vissza? Mindegy. Már rég volt. Majd még sokat beszélgetünk. Most megyek. Kicsit a fiammal is lennék. Dzsengisz, talált már valamit? Parancsoljon, Aziz úr. Kazakisztánból jött. Évek óta ott élt. Volt egy cége, ott van a neve is. Hamis személyvel dolgozott. Ki ez a cég? Innen települt át. Katonakorából ismeri. Van benne trükk? Nem, nincs trükk. A cég rendesen működik. Egy üzletemberé. 3 napja jött? Igen, 3 napja. Egy hotelban lakott, egy olcsó hotelban. Hamis személyével szállt meg? Nem, a sajátjával. Nyissátok ki a szemeteket. Igenis, uram. Ez minden. Másra nem emlékszem. Na és volt ellensége ennek a Vurálnak? Egy nyomorult volt. Kinek ártott volna? Mégis megölték. Nyilván ti sok időt töltöttetek együtt. Nem mesélt semmit sem? Például, hogy milyen a múltja, hogy van-e családja? Milyen család? Nekünk az utca a családunk.
Egyebük sincs, mint az utca. Elhiszem, de azért próbálj visszaemlékezni. Volt korábban valaki, aki ide járt? Kikkel mászkált? Mennyi kérdésed van, testvérem? Eddig bírta a motorklik. Oszmán. Oszmán? Az egyik este fényeztük az agyunkat, mint minden nap. Hú, de tudott inni a megboldogult. Hagyjuk ezt most, rendben? Jut eszembe, mondott valamit. Egy méhet sóhajtott, aztán meglazította az ingét amolyan óriasan, mintha forróság lenne, aztán azt mondta, Oszmán, ezt mondta. Én meg, hogy ki az az Oszmán? Azt mondja, egy régi barát. Én megmondom, jól van, akkor hívd őt is, és ígyunk együtt. Azt mondja, meghalt. Ő már nem jöhet. Aztán elhallgat. Kérdeztem még valamit, de mintha ott sem lett volna. Aztán soha többé nem említette a nevét. Nem tudtam meg, ki volt neki, és azt hiszem, többé már nem is fogom. Mert... Utoljára kérem, hogy ígérd meg. Rám néznél? Nézz a szemembe, és ígérd meg. Mennyit küzdöttünk, hogy megszabadulj attól a függőségtől, hogy az életet válaszd? Nézd rám. Tudom, hogy többé hozzá sem érsz az efféle szamársághoz, még csak gondolatban sem. Hallod? Mert egyetlen vagy életem, egyetlen. Azt gondolod, hogy nem becsülnek, hogy nem szeretnek, de tévedsz. A családod nagyon szeret. De legjobban én. Ígérd meg, te nagy kincs vagy nekünk. Ígérem. Ígéred? Ígérem. Nagyon szeretlek téged. Most már mennem kell. Még ezzel a hülyével is foglalkozzak. Nincs elég dolgom. Tök firkó. Mi történt? Szárper rámozdult Elifre, Ő meg ki? ami Fatma asszonyunk lánya. És mi köze hozzá? Honnan ismeri Elifet? Hosszú történet. Menj, nehogy elkés. Nem kések el, de jobb, ha indulok. Na, pá! Viszlát! Szia! Szólnál Hümának, hogy valamikor nézzem be az irodámba? Szólok, persze. Viszlát! A számlát, kérném. Megijesztettél, Hakan? Ne haragudj. Szerintem abba hagyhatnád ezt a gyógyszert. Ugyan már. Csináljunk gyereket. Ne butáskodj. Miért nem akarsz? Hiányzol, és hosszú ideje már, hogy... Hakan, kérlek. Burcu is szeretne testvért. A tiéd, az enyém. Kettőnk gyereke. Hakan, ne butáskodj, én nem akarok gyereket. Nem macerálj ezzel. Dolgom van. Találkozzunk a címen, amit küldtem. Fontos híreim vannak. Rendben, megyek.
Itt felejtettem a telefonomat. Jó reggelt! Szerelmem, jó reggelt! Jó reggelt. Jó reggelt. Neked is. Megnézem Aziszt. Jó van. Te nem kedveled Celint? Ezt honnan veszed? Akkor miért ilyen komoly az arcod? Tegnap is morcos voltál, mi történt? Valami zavar? Ezra. Inkább maradjunk itt. Ne menjünk Olaszországba. Hogy? Ne menjünk és kész. Jaj. Istenem, de megnyugodtam. Komolyan mondod? Igen. Mikor azt mondtad, mindenkiből eleged van, arra gondoltam, elmegyünk, de igazából nem akartam. Folyton Mertre gondolnék. Ez nagyon jó, gyere. Szólunk apának is. Mit is csinálnánk mi Olaszországban? Aziz, jó reggelt. Isten hozott. Köszönöm. Már hiányzott a műhely. Tehát végül döntöttél. Örülök. Szomorú lettem volna, ha nem jössz a... Hello! Kártál, te nem szoktál ide jönni. Mi van, rosszul vagy? Visszajöttem. Visszajöttél? Igen. Olaszországba sem megyünk. Nincs okot szomorkodni. Szóval azt mondod, maradsz és küzdesz. Így is mondhatjuk, attól függ, honnan nézzük. Nem félsz, hogy veszítesz? Most szálltam ringbe. Nem ismersz engem. Hát rajta. Kártál nagy póker arca, apa. Vigyázz, nehogy veszíts. Most már ideje mennem a műhelybe. Gyere, nézzük meg, hiányzik-e valami. Rendben. Mi is megyünk? Én nagyon kíváncsi vagyok rá. Ti csak menjetek, nekem sok dolgom van. Jól van, jó munkát. Jól van, mondjuk, hogy igaz, amit mondasz. De akkor miért küldesz engem, hogy hozzam el a gyereket Kártáltól? Ha? Miért van a gyerek Kártálnál? Vagyis Celine és Kártál még mindig szeretik egymást. És ha így van, miért ültetett könnyek között a lányt a házasság kötőasztalhoz? Nem sajnálod? Miért iratod alá? Ez merénylet. Képtelen vagyok felfogni. Fogod magad, idejössz, mintha mi sem történt volna, aztán odalent vársz, amíg alá nem írják, ha? Én mit mondjak erre? Kinek higgyek? Minek higgyek? Szadik, az igazat akarod hallani. Ha félrebeszélnél, inkább ne is mondj semmit. Akkor most figyelj rám. Jól nyisd ki a füled. Szadik, hiába mondom neked, egyszerűen képtelen vagy felfogni. Minden fájdalom Aziz miatt van. Minden bánatért, minden fájdalomért. Aziz a felelős, hidd el nekem.
Hogy vagy, Hüma? Mit számít az? A lényeg, hogy itt vagyok. Igenis számít. Sokkal többet, mint gondolnád. Oktály, kérlek. Nagyon fárasztó, ne csináld ezt. Bocsáss meg. Mégis melyik miatt? Mind miatt. Mindenért. Oktály. Mondd, miért hívtál ide? Megint mit akarsz tőlem? Semmit. Oktály. Semmit sem akarok. Lehet, hogy nem hiszel nekem, de nem akarok semmit. Mindenben igazad van. Akkor miért vagyunk itt? Már nem vagy kapcsolatban a Fuat üggyel. Hogy érted? Hála a barátaimnak a rendőrségen. Már nem kell aggódnod miatta. Szerettem volna, ha tudod. Vagyis vége van? Akkor megúsztam. Bocsánat. Ne sírj. Fatma asszony, készíts egy kávét, kérlek. Vásárolni van, majd én készítek. Akkor csinálok én, ne fáradj. Jaj, dehogy. Hogy néz neki? Már is csinálom. Hát jó. Halló? Szuper vagy. Még soha nem vesztettél pert. Jó, persze, majd beszélünk. Én is szeretlek. Szia! Köszönöm szépen. Az ott mi? Almás rétes. A kávézóba kérték megint. Szárp is ott van, láthatod. Ez hogy jön ide? Honnan tudjam, biztos írkál, ha elkérte a számodat. Odaadta? Persze, hogy nem. Miért nem adta oda? Megadhatta volna. Oké, elküldtem. A cégnél vagyok, tesó. Folytatom ezt a Vurál témát. Le kell tennem. Majd beszélünk. Rendben. Jöjjön, Fáruk, jöjjön. Nagyon örültem, amikor megtudtam, hogy a cégben van. Remélem végleg visszajött. Hogy van? Fogjuk rá, hogy jól. Hogy van a családja? Hála az égnek, a nejem rendbe jött. Hogy is mondjam, ha ön nem lett volna, nem gyógyíthattuk volna meg. A gyerekek is jól vannak, iskolások lettek, a lány dicséretes 5-ös, a fiút beirattam focizni. Felkarolt minket, Isten áldja a jóságát. Hagyjuk ezt, Fáruk, nem ezért hívattam most ide. A lényeg, hogy jól van. Hála Istennek. Kérnék magától valamit. Parancsoljon, uram. Behozná az utóbbi 4 év beszámolóit? A szerződéseket is. Átnézném, hogy mik történtek. Azonnal hozom. És a banki iratokat is. Mit, hová fizettünk? Átnézném, van-e valami tartozás. Már is kérem, engedelmével. Valóban minden olyan, mint Franciaországban? Igen, pont olyan. Én is nagyon meglepődtem. Elég volt egyszer elmesélnem Aziznak.
Azt a mindenit. Milyen romantikus vagy, apa. A lánykérés is itt volt, ugye? Igen. Szelin is először meglepődött. Nem tudtam, mit feleljen. Aztán igent mondott. Hát, ha engem valaki így kérne meg, akkor én is tutira igent mondanék. Ez a szerelem. Szerelem. Szerelem bizony. Szerelem. Szerelmem. Bocsássatok meg, még sok dolgom van. Rendben. Menj csak. Én maradnék egy kicsit, ha nem zavarok. Persze, maradj. Szelin, te haragszol apádra? Nem. Miért? Nem tudom. Tegnap jött, te pedig itt vagy a műhelyedben. Van valami megbocsáthatatlan, amiért nem akarod látni. Erről van szó? Nem, nincs. Már beszéltünk ma telefonon. Dolguk van a bátyámmal. Holnap úgyis majd egész nap együtt leszünk. Értem. Most már tudod. Minden úgy volt, ahogy meséltem. Én nem szállok be. Kérte ezt valaki is. Ne szólj bele, maradj nyugton és várj. Nem. Azt sem engedem, Oszmán. Nem dobom szerint a tűzre. Plusz van egy gyereke. Te is gyerek voltál, mikor Aziz elszakított tőled. Na és mi történt? Szerencséd volt. Rajtam csattant az ostor. Nekem sem volt könnyű annyi éven át. Mert nekem annyira jó volt, igaz? Pont ezért nem fogja ezeket átélni a kismanó. Marad az anyja és az apja mellett. És mit teszel? Teszem, amit tennem kell. Oda tudnál állni Aziz elé? Aki elém tud állni, az elé én is odaállok. Fiam, most az egyszer. Fogadj nekem szót. Már kinőttem a szófogadás korából, nem veszem be. Elmondom Kártának. Hadd meneküljenek el innen. Nem menekülhetnek. Nem érted, hogy mit mondok? Én velük vagyok, Oszmán. Teljes szívemmel. Lehet, hogy fáj, de fogadd el. Maradj nyugton, és várj. Csúka, csúka. Oktály! Mit csinálsz? Oktály, mit csinálsz? Sokat sírtunk. Együtt is, külön is, nagyon sokat. Bocsáss meg. Elmegyek a mosdóba.
Mi lett a tortáddal? Az nem torta, hanem rétes. Kész van, mindjárt elviszem. Kirúzsoztad magad? Kifestettem magam. Ez nem csak rúzs. Jó. Fantasztikusan rosszul áll. Tudj róla. Ez itt mind növényi olaj, ugye? Nem tudom hol, de valahol olvastam, hogy a trópuson élő növényeknek erősebb az eszenciája. Ez igaz? Igaz. Na és miért drágább néhány parfüm? Végül is mindegyik növényből van. Mert néhányuk csak egy évben egyszer nyílik. Az nagyon ritka. Különleges és gyönyörű. Nyilván az eszenciája is drágább. Ez nagyon érdekes. Igen. Kártálnak is szólok, ezt látnia kell. Olyan csodálatos itt minden. Kabátot sem hoztam, hová tettem a telefonomat? Jaj, persze, az autóban hagytam, vagy a szobában. Régebbi akták kellenének nekem. De néhányuk nincs digitalizálva. Vagyis vannak például kisebb cégekkel meghiúsult szerződések. Na és néhány extra számla, ami nincs lekönyvelve. Azokon kívül mindenre szükségem lenne. Számla, szerződés, minden, ami csak van. Rendben, önért mindent megkeresek, de ne haragudjon, ha kicsit megvárakoztatom. Semmi gond, de én itt leszek. Rendben. Elkérhetném a tevékenység naplót? Tessék. Engedelmével. Faruk bátyám. Parancsoljon rám. Ez csak kettőnkre tartozik. Természetesen. Nem is kell mondania. Engedelmével. Ó, Fáruk, hogy mint vagy? Köszönöm, Aziz úr. Szervusz, Aziz. A papírokból kiindulva nem vesztegeted az időt. Így is van. Kicsit hosszan nyomtam a szünet gombot. 4 éven át. És 4 év nem kevés. Nem kéne fáradnod, én elmondtam volna, miket csináltunk. Elintézem, ne fáradj. Ez honnan jött? Mi? Miért jöttél vissza? Sok munkám van ebben a cégben. És furdal a lelkiismeret. Nem volt szívem tovább távol maradni. Hiányzik és hiányzik. Ezra még a műhelyben van? Megyek, adok neki valamit. Kártál? Csak Ezrát keresem. A telefonjáért ment, kint maradt.
Jó. Kártál? Már nem is nézel rám. Dehogy nem. Ne haragudj. Miért? Voltak bizonyítékok, azokkal mi lesz? Neked adom, azt csinálsz vele, amit akarsz. Rendben, köszönöm, és ha megkapom, akkor mennék is. Nincs nálam, nem akartam magammal hozni. A hotelban van. Menjünk el érte. Hű már, kérlek, nekem nincs más célom, csak hogy téged és Burdzsut megvédjelek. Ne nézz így rám. Jól van, ha nem akarsz, ne gyere. Elégetem mindent. Én csak azt gondoltam, megnyugodnál, ha te csinálhatnád. Csak egyszer bíznál bennem. Ha?